Az első tánc pedig a szó. Szeretném példaként állítani mind a két párost a kedves közönség elé, hogy tulajdonképpen 20-on túl is lehet fantasztikusan jól táncolni, és azt hiszem, hogy ezzel nem árulok el zsákbamacskát. Magyarországon 140 tánciskola van, ha jól tudom, lehet, hogy kicsit több, lehet beiratkozni és lehet próbálkozni, anyukák, apukák, önöké a táncparkett, meg a szenioroké, úgyhogy csa-csa-csa következünk. Ez az, kedves közönség, köszönöm szépen a biztatást, köszönöm a pároknak a táncot. Láthatóan nagyon örömmel, szívesen és energiával táncolnak ezek a táncos párok. Magyarországon is utolérjük a németországi szokásokat, ahol is a szenior korcsoportokban is ugyanolyan nyüzsgés van, mint az ifi vagy a felnőtt korcsoportokban. Semmi akadálya, hiszen tele vagyunk idővel, energiával, miért ne táncra fordítanánk. Kérném szépen a szenior latin-magyar bajnokság döntős két párosat. No
Köszönöm szépen a pároknak, mindjárt láthatjuk. Kíváncsi vagyok, hogy a két szenior pár hogyan fog puzzle doblét táncolni, az egyik legnehezebb és legattraktívabb tánc. Tehát bízom az urakban és a hölgyekben. Csak egész nyugodtan helyezkedjetek el egy hatalmas sportcsarnoki méretű táncparkettál rendelkezésetekre, és hogyha elfoglaltátok a helyet, akkor kérnénk szépen egy puzzle doblét. A döntő utolsó tánca fog következni, ami a jive, amit valószínűleg fantasztikus zene és fantasztikus közönség, üdvrivalgás fog kísérni. És én azért szívesen beszélnék az edzőitekkel, mert én is foglalkozom felnőttekkel, akik nagyon szívesen táncolgatnak, de az Istennek rá nem lehet őket venni, hogy álljanak ki emberek elé szerepelni, bemutatózni, vagy akár versenyezni, úgyhogy ez egy külön tudományág, hogy mikor van az a pont, amikor egy felnőtt táncos azt mondja, hogy ki merek állni. Ezt majd soron kívül megbeszéljük. Következzék a jive, az utolsó tánc. Tuesday's that, Wednesday's the neighborhood chewing the fat, then breaking up the house. Oh, they're breaking up the house. They open up the bottle and everybody gets real tight. Senior korcsoport képviseletében láthattuk a versenyző párokat. Véget ért ismét egy döntő. Ha jól tudom, már csak egy döntőnk van hát.